Sziasztok! Üdvözöllek titeket, Dr. Borszéki Péter 3/3 új videó, és ebben a videóban nézzük meg kicsikét, hogy mennyire veszélyes is minden, ami nem vegán, mi baj a húsokkal, károsítja a vesét, rengeteg érdekes információ lesz, és még talán egy kicsit tudsz majd mosolyogni is. Viszont most szeretnék mindenkit arra megkérni, hogy a videót a végéig nézze meg, mert azért árnyaltabb videó lesz ez, annál, mint azt elsőre gondolná. Szóval találtam Instagramon egy ürgét, a Vegan Mentor, az a neve, és most tőle megnézzük néhány videót, és tudományosan megcáfoljuk, vagy alátámasztjuk ezeket az állításokat. Kezdjük is az első videóval, amiben megtudhatjuk, hogy egy tojás az annyira káros, mint 5 cigaretta elszívása. Micsoda? Lássuk. A legújabb kutatások szerint a tojás nem annyira ártalmatlan, mint gondolnánk. A Kanadában végzett kutatás, amiben több ezer ember vett részt, azt fedezte fel, hogy a tojásban és a sárgájában lévő koleszterin annyira emeli a szív- és érrendszeri betegségek kockázatát, mint a dohányzás. Megdöbbentő, igaz? Napi egy tojás elfogyasztása egyenlő 5 cigaret. Néztem a videót, és írtam is a srácnak, hogy oké. És hol a forrás? És amúgy ott volt. Szóval ezt elrontottam, mert tényleg ott van, most látszik is a képernyőn, hogy ott volt, szóval volt forrás, és ez még nehezebbé teszi a dolgokat. Én is. Vannak laikusok ugye, akik ha látnak egy PubMed hivatkozást, akkor azt azonnal tényként könyvelik el, hogy oké, rendben, hogy az első szint az az, mint Sobert Norbi, hogy fasságokat kiált bele a nagyvilágba, alátámasztás nélkül, de vannak ám alátámasztásra kerülő, mégsem igaz információk, mint például itt a tojás fogyasztós történet, de nézzük ezt a videót végig, nem lesz már hosszú, és utána reagálok rá egyben. Elszívásával. De ez még nem minden. A tojás előállítása nem csak az egészségünket, de a bolygónkat is nagyban terheli. Több ezer liter víz és autó kilométereinek hosszú sorának széndioxid kibocsátása szükséges csak egyetlen kilogramm tojás előállításához. Tehát, hogy most már ezt tudod, továbbra is a tojás mellett döntesz? Vagy ideje elgondolkodni az alternatívákon? Döntés a te kezedben van. Amikor először ezt olvastam, hogy egy tojás egyelő 500 cigi, elképzeltem, hogy így áll a kakas, kacsint a pól felé, tyúk az így néz, kacérkodik, kakas előveszi a blue steelt, tyúk az, ha így csinál, betessékeli a kakast az ólba, a kakas feltűri az ingóját, rákacsít a tyúkra, tyúk egy kicsit arrébb heveredik, int a kakasnak, hogy feküdjen oda. Vadul szexelni kezdenek. Megtörtént a megtermékenyítés. Ezután a kakas megtörli a homlokán az izzadságot, és rájut egy cigire. Még egyre. Egy harmadikra. Egy negyedikre. Egy ötödikre. Aztán hazavezet 2000 kilométert a dugóban. Valószínűleg nem erre kell gondolni. De legalább akkor a butaság ez is. Viszont gondolhatjuk azt, hogy de hát ez alá van támasztva. Na most rendben van. Viszont ugye nézzük csak azt meg, hogy hogyan kell ezeket a tanulmányokat, vagy unblock bármely tanulmányt értelmezni. Egyrészt kontextus függvényében, másrészt pedig a meglévő tudományos háttérnek az egészével összhangban. És ez itt elmaradt. Nézzük meg, és egyébként nekem is szoktátok mondani, hogy mostában nem annyira linkálom a tanulmányokat, ez igaz, és az azért van, mert amúgy fölveszem a videót kedden, és 2 hét múlva kijön, és elfelejtem őket már belinkelni, jó? Úgyhogy most ennek eleget teszek, és jó pár tanulmányt ide elő fogunk cibálni, ugyanis hogyan máshogyan lehetne tanulmányokkal alátámasztott állítást megcáfolni, hanem még több tanulmánnyal, jó? Szóval nézzük meg. Összességében a legtöbb tanulmány az nem támasztja alá azt, hogy káros lenne a tojásfogyasztás, amennyiben, és akkor itt most kitérnék arra a kanadai tanulmányra is, amit a Vegan Mentor úr fémjelezett, belinkelt. Ugyanis itt az volt a probléma a tanulmánnyal, hogy a koleszterin szint az nem volt kiegyenlítve. Vagyis, ha te alapból magas koleszterin tartalmú diétát fogyasztasz, és arra még eszed rá a tojást, az bizonyos embereknél jelentheti azt, hogy a szív- és érrendszeri kockázatoknak a mértékenél. Ugyanis Sobert Norbi elképzeléseivel ellentétben az nem igaz, hogy a magas, ugye jó meg rossz koleszterin szint, magas rossz koleszterin szint, az ne járulna hozzá a szív- és érrendszeri megbetegedésekhez, viszont
az étkezéssel elfogyasztott tojással elfogyasztott koleszterin nem mindenkinél egyformán növeli a rossz koleszterin szintet. Valakinél körülbelül egyáltalán nem, valakinél pedig valóban jobban. Szóval alapvetően ez az állítás egyrészt egyáltalán nem igaz, 5 cigivel lenne egyenlő, hagyjuk már, de mindjárt ki fogom fejteni jobban. Viszont az igaz, hogy a magas tojás fogyasztás, hogyha az társul alapvetően egy magasabb zsírtartalmú diétával, akkor az igen. Viszont hogyha a koleszterin szinted az ugyanakkora, akkor akár használhatsz tojást is, akár napi szinten, mert nem mindenkinek lesz ugyanannyira káros, illetve hogyha alapvetően egy alacsony zsírtartalmú diétát fogyasztasz, amiben akár napi szinten 2-3-4 tojást megeszel, egész tojást, akkor az a sem probléma nincsen. Azzal sincsen semmi probléma, bár annyira nem preferálom, hogyha a tojásnak csak a fehérjét eszed meg, és mondjuk eszel 3 tojásfehérjét, meg egy tojás sárgáját. Jó? Ilyet is lehet, bár én sajnálom a sárgáját ilyenkor, hogy kidobásra kerül, és azt is megcsinálod viszont, hogy még eszel egy egész tojást, és izom vele egy fehérességet. Jó? Ha már úgyis az a cél, hogy plusz fehérjéhez jussál, ugyanis a tojásnak a fehérjében nem sok vitamin mikrotápanyag van, ellenben a tojás sárgája az 5 cigivel ellentétben tele van D-vitaminnal, szelénnel, B-vitaminnal, kolin van benne a legmagasabb az összes természetben előforduló tápanyag közül. Kolin az alkotó eleme az Alpha GPC-nek, erről csináltam már egy videót, hogy nagyon jót ez az agyműködésnek. Én is rendszeresen használom, annak érdekében, hogy magas szintű szellemi tevékenységet tudjak végezni nap mint nap, jó? Szóval önmagában ez nem igaz, de nézzük még tanulmányokat. Itt volt a diabétesszel és a gyulladással kapcsolatban is egy-egy tanulmány, ezeket is belinkelem a leírásba. Nem találtak egyezést gyulladással kapcsolatban, kívül ugye, hogyha magas volt alapvetően a koleszterin szint. A diabétesszel kapcsolatban vegyesek voltak a tanulmányok, viszont itt is a túlzott tojásfogyasztás az, amit diabétesszel összefüggésbe hoztak, és itt is csak akkor, hogyha a kalória az nem egyezett meg. Tehát alapvetően a magas tojásfogyasztás hozzájárult a kalória többlethez. Jó? Ilyen előfordult. És ezért fontos az, hogy ne úgynevezett cherry picking-eljünk, mert ez történt a videóban, egy tanulmányt, hogy megállapítja, hogy tojás bad, miközben van 8 tanulmány, ami azt állapítja meg, hogy tojás good, vagy tojás not bad, jó? Szóval ezeket próbáljuk meg kontextusba helyezni. Szóval ez az első videó, ez abszolút megcáfolásra került, én azt gondolom, de van ám itt még videó bőven. Nézzük meg tovább. Túl sokan vannak azok, akik kalóriákat számolnak, ahelyett, hogy kemikáliákat számolnának. Jó. Na, ennél kaptam egy ilyen kisebb agyérgörcsöt, ugyanis tudjátok, hogy mi az, ami kemikáliákból áll? Minden bazd meg! Itt mindenki hülye! Minden a periódusos rendszer valamely alkotó eleméből épül fel, azoknak a kombinációjából mutassak neked valami megdöbbentőt? Nézd, Szimbor, ez itt egy eper. Tele van kemikáliával. Szóval önmagában az, hogy kemikáliákat számoljunk, meg az E-ket nézed a hátoldalon, az eperbe is van E akármicsoda, de ez senkit nem kell, hogy érdekelje, jó? Szóval ne próbáljunk meg kognitív képességet spórolni magunknak azzal, hogy elkönyveljük, hogy kemikália egyenlőséggel rossz. Mert ez így egy fasság, jó? Ennek is semmi értelme nincs az égvilágon. A kalória lesz az továbbra is, ami mérvadó, hogyha fogyásról és hízásról beszélünk. Egészség és fenntarthatóság, izomépítés, izommegtartás véget, nyilván nem csak ennyiről lesz szó, de ezt vegán mentor úr se mondja. És még egyszer mondom, nézd végig az egész videót, mert lesznek itt rosszak, de lesznek jók is. 5 életmód tipa jó egészségért. Kevesebb gyors étel, több gyümölcs, kevesebb üdítő, több citromos víz, kevesebb képernyőidő és több testmozgás, kevesebb pletykálkodás, több értékteremtés, és kevesebb stressz, több természetben töltött idő. Na, ez 5 olyan dolog, amivel maximálisan lehet azonosulni. És innen is látszik, hogy azért vannak bajba manapság a tartalomfogyasztók, vagyis mindenki, mert hogy nagyon ritka az, hogy valaki csak ostobaságokat beszél, vagy csak is kizárólag az ő segéből süt a nap. Jó? Itt is voltak tudománytalan, nem túlságosan megalapozott állítások, viszont ezekkel maximálisan lehet azonosulni. Mi az, amivel maximálisan nem biztos, hogy tudok azonosulni? 5 érv arra, hogy a legjobb számunkra az alacsony fehérjebevitel. Nézd meg ezt a videót, ha szeretnél egészséges veséket és csontokat. Csecsemőkorban növünk a legtöbbet, viszont érdekes módon az anyatejben az összes emlős közül az egyik legalacsonyabb fehérje tartalommal rendelkezik az emberi anyatej. Rendben van, ez egyébként nagyjából igaz, viszont miért kéne neked úgy enned, vagy úgy élned, mint egy csecsemőnek? Tehát, hogy nagyon jó hangzik, hogy napi 10 órát alszol, és 3 órát női melleken csüngesz, de nem biztos, hogy felnőtt férfi vagy nőként
azt a metódus kellene követned, ami egy csecsemőnek fontos ahhoz, hogy elérje egy megadott kort. Tehát alapvetően ez nem kifejezetten megalapozott semmilyen szempontból. A sok fehérje károsítja a veséket és az ízületeket, csontokat, ez már közismert tény. Közismert tény! Kurvára nem igaz! Kurvára nem igaz, és most ássunk a végére a dolgoknak. Nézzük meg először a vesét, jó? Hozok nektek megint csak nem kevés tanulmányt, ide készültem ám, jó? Tehát, csontsűrűség és férjefogyasztás. Egy 2024-es tanulmány, amely a magas férjetartalmú étrend hatását vizsgálta edzett nők csontsűrűségére, azt találta, hogy még a nagyon magas férjebejutás több mint 2,2 g per kilogram per nap sem eredményezett negatív hatást a csontok ásványanyag tartalmára, vagy a csontsűrűségre egy éven keresztül. Következő. Egy másik vizsgálat, amely középkorú és idősebb nők férjebejutelét és csontsűrűségét elemezte, nem mutatott ki káros hatásokat a magas férjetartalmú étrend esetén, feltéve, hogy a kálciumbevitel megfelelő volt, jó? Közismert tény. Csontmetabolizmus és fehérjebejutel. Mondom már még tovább is. Kutatások szerint a fehérje fontos szerepet játszik a csontmetabolizmusban, és a megfelelő kálcium és D-vitamin bevitel mellett a magasabb fehérjebejutel akár javíthatja is a csontok egészségét. 2024-es tanulmány kimutatta, hogy a magas fehérjetartalom étrend nem okoz változásokat a csontok anyagcserében, vagy a csontképződés biomárkereiben. Általános egészségi hatások. A fehérje segíthet az izomtömeg fenntartásában és a testsúlycsökkentésben, ami közvetetten előny is lehet a csontok számára is. Miért? Azért, mert a fehérjebevitel hozzájárul ahhoz, hogy te izmot tudjál építeni, a súlyzós edzés hatására létrejött izomépítés, vagy unblockad a súlyzós edzés pedig alapvetően a csontsűrűségre pozitív hatást gyakorol, jó? Nyilván ez közvetett összefüggés, attól függetlenül összefüggés, jó? Nézzük meg azt, hogy mennyire káros a vese funkciója szempontjából. Számos tanulmány kimutatta, hogy a meg és magas férjetartalmú étrend nem okoz vehészségárasodást az egészséges egyenek esetében. Egy 2018-as metaanalízis, amely több mint 1000 részvevő adatait elemezte, nem talált bizonyítékot arra, hogy a magas férjebevitel károsodást okozna. A kutatás kimutatta, hogy a magas férjebevitel növelheti a glomerulális GFR, maradjunk ennyiben, ami a veseműködés javulását jelzi, nem pedig annak romlását. Jó? Menjünk tovább. Mi van akkor, hogyha valaki krónikus vesebetegségben szenved? Vesebetegségben szenvedők esetében azonban fontos, azonban óvatosság szükséges. Egyes tanulmányok azt sugallják, hogy a magas férjetartalom étrend ronthatja a vesefunkciókat azoknál, akik már meglévő vesebetegségben szenvednek, vagy akiknél genetikai hajlamuk van a vesekövek kialakulása. Jó? Tehát a tanulmányok összességét vizsgálva nem a fehérjebevitel, akár magasabb fehérjebevitel se károsítja a veséket, se károsítja a csontokat. Még egy dolog, alapvetően sokan, akik mondjuk edzenek, kétségbe szoktak esni, hogy bizony az orvos eltiltott őket a fehérje készítmények fogyasztásától, mert hogy visszajött a vérvétel, és egyértelműen látszik rajta, hogy a vese márkerei nem jók. És ugye a hozzá nem értő ember az azt mondja, hogy tényleg. Mert hogy mondjuk a vérvételen a kreatinin, vagy az EGFR epi, vagy a GFR-ről itt már abban volt szó, az bizony mondjuk magasabb, vagy alacsonyabb a kelletténél. Viszont azt tudni kell, hogy ez mindenkinél törvényszerűen magasan lesz a kreatinin esetében, mert ha te súlyzós edzést végzed, és erőteljes, intenzív edzésnek veted alá magadat, és ezek az emberek, akik ilyen tevékenységeket szoktak végezni, általában ugye testépítő életmódot folytatnak, vagyis magasabb fehérjebevitelt, és így összekombinálja a hozzá nem értő orvos, mert sajnos sok ilyen van, hogy a kreatininnak a magas szintje az a vese problémákat okoz. Arról nem is beszélve, hogy az EGFR epit, azt a tesztek alkalmával a kreatininból számítják. Szóval azoknál, akik magasabb fehérjebevitelű diétát folytatnak és súlyzós edzéssel kombinálják, számukra nem a legmegfelelőbb megállapítása annak, hogy a vese funkciók azok hibátlanul működnek-e, a kreatinin és az EGFR epinek a megvizsgálása, jó? Tehát annak ellenére, hogy közismert tény, ez egyáltalán nem igaz. Szóval, ha te meglévő vesebetegséggel rendelkezel, akkor ne fogyassz magas fehérjetartalmú diétát, viszont az egészséges embereknél nem jár vese problémákkal, és nem jár csontsűrűségnek a ritkulásával, csintritkulással, az, hogy a fehérjét fogyaszt az ember, jó? Tehát megint egy nem éppenséggel korrekt állítás, jó? Viszont összességében mégsem mondanám azt, hogy ez haszontalan vagy rossz csomag ez az egész vegán történet. Ugyanis nézzük tovább a videót! Egészséges. A legtovább élő emberek az úgynevezett kék zónákban egy nagyon alacsony fehérjetartalmú étrenden vannak, csupán pár szelet húst esznek egy hónapban. Ez igaz. Alapvetően vannak olyanok, hogy kék zónák. Erről egyébként van egy egész jó dokumentumfilm a Netflixen, annak egy például a Game Changers nevű vegán propagandafilm, az egy kalapszar és tudománytalan, és csináltam róla egy órás elemzést, nyugodtan keresd meg. Viszont ebben elhangzanak olyan valós állítások, miszerint is
a kék zónában élő emberek valóban nem fogyasztanak olyan sokat, valóban sokáig élnek, és tudni kell még azt róluk, hogy ez egy egész szokás pak, amivel ők rendelkeznek, ezt azonosították be, több kék zóna beli emberkét összehasonlítva. Alacsony stressz, jó társadalmi kapcsolódások, sok zöldség és gyümölcs, teljes kérülésű gabonák, szóval rengeteg-rengeteg dolgot csinálnak ők, ami hozzájárul ahhoz, hogy sokáig élnek stresszmentesen. Az, hogy ebből a 4-5 dologból mekkora részt tesz ki az, hogy kevés húsz fogyasztanak, vagy ennek ellenére is, miután a többi szempont az fönnáll, ők ilyen sokáig élnek, az nem egyértelmű a jelenlegi tanulmányok szerint, viszont, hogyha választanom kellene, hogy vegán, 100%-ban növényi ételet kövessek, vagy karnivor, 100% állati eredetű étrendet kövessek, annak ellenére, hogy én szeretem a húst, biztos és 10/10 alkalommal a vegán életmódot választanám. Azzal egyetértek, hogy a legtöbb ember profitálna abból, hogyha több növényi eredetű tápanyagot fogyasztana, és kevesebb ultrafeldolgozott, sokszor olyan húsokban gazdag, zsírosabb húsokban gazdag gyorskajákat fogyasztana, amik nem járulnak hozzá a hosszú élethez. Ezzel ki vagyok békülve. Azzal nem vagyok kibékülve, ha valaki ezeket a tanulmányokat cherry pickingeli, szóval olyan tanulmányokat választ ki, ami az ő gondolatmenetének, az ő igazságának megfelel, és figyelmen kívül hagyja, vagy direkt, vagy véletlenül, ezt nem tudhatjuk, hogy azokat a tanulmányokat, amik éppenséggel annak az ellenkező, tehát annak az ellentétét hozzák ki, jó? Én továbbra is mindenevő vagyok, mert az ellenben alapvetően mindenevő, lehet ez ellen vitatkozni, csak nem érdemes, mert ezek dények. Az szerintem jó, hogyha növeli a növényi eredetű tápanyagoknak a százalékát az étrendjében az ember, és nem baj az, hogyha a húsokat akár minimalizálja, de elhagyni őket teljesen nem kell, mert egyébként például marhahúst vizsgálva el lehet azt mondani, hogy ha napi fél kiló vöröst hús megeszel, az valóban összefüggésben lehet szív- és érrendszeri betegségekkel, itt megint csak egyébként sokszor a kalória, illetve az alapvetően a koleszterin szint nincs egálva, viszont ettől függetlenül például a steak tele van mikrotápanyagokkal, van benne kalcium, van benne cink, van benne magnézium, és ha jól emlékszek, ezt most nem néztem meg, rengeteg kreatin van benne, szóval a húsok is tudnak egészségesek lenni, viszont az egészségtelen mindenből, hogyha túlságosan sokat fogyaszt az ember. Megiszol 8 liter vizet és meghalsz, jó? És akkor most csinálják videót arról, hogy egy liter víz egyenlő 5 kiló heroin. Nem lenne valós. Nem létezik fehérje hiány, ez csak egy legenda. A szervezet nagyon jól működik alacsony fehérje tartalmú étrenden. Jó rendben, ez igaz. Nagyon jól túl tudsz élni, ettől függetlenül, hogyha neked mondjuk a sportesmélyed maximalizálása a cél, akkor azért érdemesebb valamivel magasabb fehérjét. Én nem vagyok és sose voltam az ultramagas diétának, ultramagas fehérje tartalmú diétának a híve. Szóval emlékszek arra, amikor ilyen 2-3 gram per tesső kilogrammot mondtak az emberek, én már akkor 2017-ben talán 1,6-1,8 gram per tesső kilogramm fehérjét ajánlottam, mert az akkori tanulmányoknak a nagy része, pontosabban a legátfogóbb metaanalízis, az 1,6 gram per tesső kilogramm fehérjét is elégnek ítélte. Most újabb tanulmányok szerint lehetséges, hogy még ennyire sincs szükség, szóval azzal abszolút el tudok érteni, hogy pusztán az egészség szempontjából, vagy akár az izom maximalizálás szempontjából se biztos, hogy akár 2 gram per tesső kilogramm fehérjét érdemes fogyasztani. Azonban tagadhatatlan tény, hogy a fehérjére szükségünk van ahhoz, hogy izmot tudjunk építeni, illetve, hogyha neked mondjuk formaidőzítés a cél, és nem akarsz 3 millió kalória deficitbe lenni, de a zsírt se akarod túlságosan magasan hagyni, akkor a fehérje lesz mégiscsak az, amivel érdemes a maradék kalóriát kitölteni, hogyha a célod az, hogy a glikogén például ne kössön meg vizet a szervezetben, szóval egy szálkásabb formát tud mutatni, mondjuk egy verseny felkészülés utóbbi időszakában, amikor is szintén lesz egy színre törtő időszak, de ebben az időszakban el tudom fogadni, hogy mondjuk 3 gram per tesső gram fehérje fogyaszt valaki. Na, de menjünk tovább. Végül pedig a természetes táplálékaink alacsonyabb fehérje tartalomban, például a zöldségek, gyümölcsök, salátafélék. Mit jelent az, hogy természetes táplálékaink is? Itt megint ugye csűrve van csavarva az egész, de nem természetes táplálék a hús, az ősember, amióta gyakorlatilag világ a világ, ette a húst. És akkor el lehet azt is mondani, hogy nem természetes tápanyag mondjuk a tejtermék, és ezzel már emellett már lehet érvelni, viszont amióta nekünk 12-15 ezer éve van állattartásunk, és használjuk
a más állatoknak a tejét, azóta az embereknek egy jelentős százaléka az evolúció következtében aklimatizálódott ez az állapothoz, és náluk nem jelent problémát a tejtermékeknek a fogyasztása. Azoknál, akik tejérzékek, laktózérzékek, náluk igen, és az összes tanulmány, ami összefüggésbe hozza a krónikus betegségeket, az mind gyakorlatilag figyelmen kívadja azt a tényt, hogy ez laktózérzékeny embereknél valósul meg, jó? Tehát összességében semmiképpen nem gondolom, hogy ez a vegán mentor nevű úr értéktelen tartalmat közvetítene, mert vannak itt értékek, viszont a szélsőséges látásmód ritkán igaz, és nem kell mindent ettől függetlenül elhinni valakinek, aki alapvetően szimpatikusakat mond nekünk, és érdemes utána járni jobban a tanulmányoknak, nem egy tanulmányt kiemelni, ami megfelel a mi propagandánknak, jó? Ez a videó ez ennyi volt, köszönöm, hogy megnézted az összes dohányzó kakas nevében. A következő videó alkalommal találkozunk, hogyha van valami, amit szeretnél, hogy reagáljak rá, megnézzem, megkukkantsam, akkor küld el e-mailben a 3@gmail.com-ra, vagy pedig linkelj ide a komment szekcióba, és ha szeretnél velem dolgozni, és több mint 10 év tapasztalatára, tanulmányokra, tudásra alapítani a te átalakulásodat, akkor dolgozz velem, az elmúlt években több mint 3000 embernek segítettem átalakulni, valóságra, tanulmányokra, tudományokra épülő módszerekkel, jó? Hogyha te is szeretnél egy lenni ezek közül az emberek közül, akkor keresd meg www.33.hu és személyre szabott étrenddel, edzéstervel, konzultációkkal, receptgyűjteményekkel és online coachinggal tudom segíteni a munkát, hogy a lehető leginkább a te testhez, élethelyzethez, személyedhez kompatibilis életmód összerakva a lehető legjobb eredményt érjük el veled hosszú távon is. Jó, köszönöm szépen, következő videó alkalommal találkozunk, vigyázzatok magatokra és sziasztok!